James Baldwin, Nelson Mandela, Viktor Frankl. Ezek az emberek, hogyha még esetleg nem hallottál volna róluk, hatalmas kirekesztésen mentek keresztül, hatalmas kínzásokon mentek keresztül, beszélhetünk itt a múlt évszázadról, vagy azon túli időszakról, és ezek az emberek nem adták fel az emberséget, nem mondták azt, hogy azért, mert ők kínozva lettek, ők is ugyanezt fogják csinálni. De az igazság az, hogy ezek az emberek hatalmasak voltak, borzasztó erejük volt, borzasztó karakterük volt, és az igazság az, hogy nem minden ember képes megemészteni azt a kirekesztettséget, azt a semmibevételt, amin ezek az emberek keresztül mennek. Mert a nagy igazság az, hogy a nagy elméket az átlagos ember kínozza. Amennyire tudja, próbálja lerántani őket, és nem kell itt egy náci diktátorshipről beszéljünk, amit elszenvedett Viktor Frankl. Nem kell itt egy rasszizmusról beszélni, ami történt Mandela időszakában, vagy beszélhetnénk Baldwinról is, de sok mértékben az átlagember teremti a legnagyobb szörnyeket a világon, mert képtelenek elviselni azt a kínzást, aminek ki vannak téve, semmi alap nélkül, abszolút csak azért, mert jó emberek akarnak lenni. De még egyszer, ezek hatalmas emberek voltak, akik még akkor se törtek meg, akkor se lettek szörnyetegek, mikor az egész emberiség megadta nekik a lehetőséget rá, és alátámasztotta, és megadta nekik az egész okot. Így hát akármennyire igazságtalan az egész helyzet, akármennyire egyedül érzed magadat, akármennyire úgy érzed, hogy az emberek azt várnák el, hogy végre pusztulj el, kérlek szépen tarts ki. Tudom, hogy megadták neked az összes indokot arra, hogy bármit tegyél velük, ne legyél ugyanolyan szörnyetegek, mint ők. És sajnos ezt nagyon-nagyon-nagyon sok magas intelligenciájú ember megéli, aki tényleg szereti az embereket, törődik velük, mert képtelen átverni őket, képtelen kihasználni őket, mert van gerince. Így hát kitartás, és figyelj, egy nap én remélem, hogy elmesélheted a történetedet. Szép napot!